Sziasztok, és üdvözöllek benneteket újra a csatornámon. Ma egy picit lazább videót hoztam nektek, mint azt láthatjátok, és jelen pillanatban a vlog kamerámmal filmezek. Ez azért van, mert az összes többi eszközt, amit amúgy használok a videók elkészítéséhez, szeretném ma nektek bemutatni ebben a videóban. Azt gondolná az ember, hogy ez egy unalmas témakör és senkit sem érdekel, de nem, nagyon sok kérdést kapok ezzel kapcsolatban tőletek nap mint nap, hogy milyen világítást használok, milyen kamerám van, mivel szerkeztem és mint szerkeztem a YouTube videókat, stb. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy akkor legyen egy ilyen backstage-es videó, hiszen ilyesmi nem volt még a csatornán, és igen, sokan azt hiszük szerintem, hogy a videók mögött nem nagyon van munka, mármint az ember leül, leforgatja, és már készen is van, de nem, ez nem így van, ez nagyon nem így van. Egy jó világítású, jó megvilágítású, jól megszerkesztett videó mögött nagyon-nagyon-nagyon sok munka van, higgyétek el nekem is. Ugye én az évek során ezt ki tudtam tapasztalni is, és szerintem rá tudtam jönni pár dologra, úgyhogy ezzel segíteni szeretnék mondjuk azoknak, akiket érdekel ez az egész, vagy mondjuk szeretnének egy csatornát indítani maguknak. Szóval ez a fő célja ennek a videónak, meg amúgy is szerintem érdekes picit ebbe belelátni, jó dolog picit ebbe belelátni. Jaj, nincs levegő. Szóval erről lesz szó a mai videóban, remélem, hogy láttok majd egy-két hasznos tippet, illetve majd a videó végén arról is lesz egy pici demo, hogy hogyan szerkeztem a thumbnail képeimet a YouTube-ra, tudjátok, a kis borítóképeket, és jelen pillanatban tesztelek egy nagyon hiper-szuper vagi, szépséges eszközt a Microsofttól. Tőlük kaptam tesztelésre, ott van mögöttem az ágyon, na, látni fogjátok, nagyon szép. Szóval azon fogom bemutatni majd a kis demót, úgyhogy nagyjából ennyi lesz a mai videóban, remélem, hogy tetszeni fog. Hozzuk be a fényeket, és akkor gyorsan mesélek róluk nektek pár dolgot. Na szóval behoztam az eszközöket, és körülbelül így néz ki az összes, amit jelen pillanatban használok, és ami szerintem fontos, hogy meglegyen. Kezdjük is szerintem ezekkel, amik softboxok, ez a kocka-szerű fény. Ezeket softboxnak hívjuk, és 2 van belőle, az egy kicsit bénus, nem tudom, valami eltört benne, és mindegy, működik, a lényeg az az. Ilyen kis fehér fényt kiadó égők, ilyen óriás égők vannak benne, mint láthatjátok, tehát ez fehéren világít, és ugye nem direkt fény, hanem van előtte ez a kis valami, ami ugye tompa szórt fényt fog aztán biztosítani, szóval ebből van nekem 2 darab. Ezeket eBay-ről rendeltem, ezzel kezdtem, ez volt az első vásárlásom fény szempontjából. Ha megtalálom a linket, és szerintem meg lesz a link, akkor le fogom tenni őket az infoboxba. Németországból jöttek, szóval nem volt rá nagyon-nagyon drága shipping, illetve nem kellett vámot sem fizetnem rá, ezért szerintem kedvező volt. Aztán a másik, ami még fény, és szerintem kulcsfontosságú, az ez a ring light, amit itt láthatok. Ez smink videók elkészítéséhez szerintem egy nagyon-nagyon jó fényforrás, ugyancsak úgy fehéren világít, és ezen is van, látjátok, ez a kis valami, amitől nem lesz annyira erős, hanem egy tompa lesz a fény. Szóval fény szempontjából én ezt a 3-at használom. Egyébként a ring lighthoz is fogok majd keresni nektek egy linket. Nem tudom, hogy eBay-ről vagy Amazonról van, de megpróbálom megtalálni, és akkor azt majd lerakom az infoboxba. Egyébként a ring light sokkal-sokkal drágább volt, mint a 2 softbox. Ezt azért hozzáteszem. Most akkor térjünk rá a kamerára, illetve a mikrofonra, amit használok. Ez a kamerám, ez a Canon 600D, és így néz ki, vagy Canon T3i, T3i Amerikában, így nevezik, és igen, ez így néz ki, ez egy fényképezőgép egyébként, ami nagyon szép videót is készít, ami viszont a különlegesség, és ami szerintem különbséget tesz, az ez a lencse, amit vettem rá. Ez a Sigma 30 mm-es lencse, látjátok, ott van a pontos megnevezése, és szerintem ez az, ami igazán különlegessé teszi a videókat, és tényleg nagyon szép hatást tud biztosítani. Szóval ez a Canon 600D DSLR kamera, és ez a Sigma lencse, amit rávettem, ami borsos volt, de szerintem mindenképp megérte. Ami fontos, hogy igen, azt tudni kell róla, hogy a kamerákról, minden egyes fényképezőgépről egyébként, ezekről a DSLR-okról, hogy 12 perc után körülbelül leáll, szóval lesni kell folyamatosan, hogy mikor állt le, nem szól, nem jelez, csak simán leáll, és újra kell indítani aztán a filmezést, szóval erre vigyázni kell. Ez a mikrofon, amit használok, ez egy Rode mikrofon, és igen, itt van Videomic Go, igen, így néz ki, fókuszálj, jó.
Szóval rá kell így csatolni a kamerára, és aztán be kell dugni ugye a fényképezőgépbe, és akkor ennyi az egész, nem kell már bekapcsolni, hanem ez így magától működik, hogyha csatlakoztatjuk a géphez. Szóval ez így a kis kamerás rész, ez egy nagyon fontos része szerintem a videózásnak, és én ezt használom, és meg vagyok vele nagyon elégedve. Ami még fontos szerintem az az, hogy legyen egy ilyen kis tartókátok, nem tudom milyen neve magyarul pontosan, csak románul jut eszembe a megnevezése, mindegy. Ezt használom a smink videókhoz, mert ugye ez egy kisebb, és akkor közelebb tudom helyezni az arcomhoz. Ami még fontos ezzel kapcsolatban, ezzel a lencsével kapcsolatban az az, hogy ez nem egy zoomos lencse, szóval ez egy fix lencse, nem tudok vele közelíteni, nem tudok vele, értitek? Tehát ez ahova rakod, ez ott marad, és nem lehet vele közelebb kerülni, vagy közelebbi képet, videót csinálni. Szóval kellett hozzá egy ilyen kis tartóka, amit közel tudok tenni az arcomhoz, amikor smink videókat készítek, de amikor egyébként másféle videókat csinálok, akkor pedig ezt a nagy tartókát használom, ide kell felcsatlakoztatni a kamerát, és akkor ugye ez fixen tartja nekünk, és akkor egy szép fix képet kapunk. Ez is nagyon fontos. Szerintem egy ilyet mindenképp szerezetek be, hogyha videókat szeretnétek készíteni. Ugye említettem, hogy ezt az eszközt tesztelem jelen pillanatban, a Microsofttól kaptam, és ezen szerkeztem most a videóimat, az Adobe Premiere Pro szerkesztőprogramban, amit nagyon szeretek, és nagyon rég használok, tehát igazából első pillanattól kezdve. Ez egyébként egy Asus ZenBook, és nagyon-nagyon szép színe van, egy ilyen, rózgoldos picit, pezsgős, aranyos, nagyon szép csajos a kialakítása, és amit nagyon-nagyon szeretek benne, több dolog is van egyébként, amit kiemelnék, amit szerintem figyelnem kell, mikor mondjuk veszek egy ilyen eszközt, mert ezek mind hozzásegítenek ahhoz, hogy könnyebben, gyorsabban mondjuk el tudjam végezni a munkámat. Ilyen például az, hogy nagyon-nagyon könnyű eszközről beszélünk, nagyon szép, vékony, tényleg karcsú, csajos, nagyon jól néz ki, de a legfontosabb számomra az, hogy könnyű, és tudom magammal hordozni ide-oda, tudok vele az ágyban szerkeszteni, stb. És még ami nagyon-nagyon így néz ki egyébként, még ami nagyon-nagyon jó ezzel kapcsolatban az az, hogy így át lehet fordítani tablet módba, és ugye képek szerkesztésénél, vagy Instagram böngészésnél ez szerintem nagyon-nagyon jó tud lenni az én szempontomból is, szóval imádom így használni az eszközt, de ugye visszamegy, és akkor mondjuk szerkesztek rajta, szóval ilyen szempontból is szuper több funkciós. Amit még el tudnék mondani róla az én szempontomból szuper az az, hogy nagyon-nagyon jó az aksia. Mindig gondom volt egyébként a laptopjaimmal olyan szempontból, hogy nem bírták, tehát folyamatosan áramhoz kell legyen csatlakoztatva ahhoz, hogy használni tudjam, mert egyébként 2 percig bírta, ez órákig elbírja, ugye, vagy kibírja, és nem kell áramhoz csatlakoztatni, tehát nagyon-nagyon jó aksiról beszélhetünk. Nagyon csendes, tehát ez volt még számomra újszerű, hogy a többi laptop, amit használtam, vagy amit használok, az nagyon-nagyon hangosan működik, főleg amikor a szerkesztőprogramot használom, vagy exportálok, hát valami hihetetlen zajokat tud kiadni. Ez nagyon-nagyon csendes. Hát nagyjából ennyi, amit el tudnék mondani róla, ami az én szempontomból szuper, és majd látni is fogjátok ugye a használat közben, amikor megszerkeztem a kis thumbnail képet nektek rajta, szóval még erre visszatérünk. És még egy dolog, ha lehetséges, akkor ezen üzenném a cégnek, hogy nem szeretném visszaküldeni az eszközt. Tényleg most viccelek persze, de ha tehetném, akkor megtartanám, mert így ebben a pár napban, amíg használtam, nagyon-nagyon megszerettem, és megtartom!
ugye a videó utolsó részéhez, amikor bemutatom nektek, hogy hogyan is készül egy thumbnail kép, legalábbis én hogyan készítem. Egy hosszas folyamat is tud ez lenni egyébként, én szeretek vele elpipecselni, de most próbálom egy picit rövidebbre fogni azért. Arra gondoltam, hogy tegyük át az eszközt ilyen kis sátorszerű módra, mert szerintem akkor úgy jobban látjátok majd ti is, hogy miről van szó. Így, ez így szerintem egy jó beállítás lehet, mármint a ti szempontotokból, és igen, én egyébként a PicMonkey-t használom szerkesztésre, és van egy ilyen Royal membership-em, ami azt jelenti, hogy fizettem valamennyit azért, hogy több dologhoz hozzáférhessek, és több mindent elvégezhessek a programban, vagy az oldalon, és itt egyébként a kollázsra kell rákattintanunk ahhoz, hogy elkezdhessük a szerkesztést. És amikor bejön, akkor kiválaszthatjuk, hogy milyen képeket szeretnénk mi a kollázsban viszont látni, és akkor ugye rákattintunk arra, hogy Add Image, és akkor innen kiválasszuk azt a képet, azokat a képeket, amelyeket szeretnénk mondjuk felhasználni. Hát, nem tudom, hogy ez a kettő biztos, hogy jöhet, még volt ott valami, ami szerintem mehetne. Ezek is jók szerintem. Szóval én most így 4 képet választottam ki, és a következő lépés pedig az, hogy beállítjuk a méretet. A YouTube thumbnail képeknek egy meghatározott mérete van, és ez mindig ennyi, természetesen 1280x720, és ezt itt kell beállítanunk. Ott végre látjátok. Tehát 1280, megnyomjuk a kis lakatocskát, és akkor itt pedig 720. És megint lakatocska, és akkor ilyenkor pedig átugrik a megfelelő méretre. És akkor ilyenkor kell eldönteni azt természetesen, hogy milyen kollást szeretnénk, vagy szeretnénk-e egyáltalán kollást, tehát szeretnénk mondjuk egy képet használni, vagy szeretnénk több képet, és akkor ugye kollást készíteni. Hogyha egy képet választok, akkor általában arra szoktam rakni még szöveget is, de hogyha mondjuk több képből csinálom a thumbnail, tehát egy kollást készítek, akkor arra már nem szokásom szöveget rakni, mert túl soknak találom. Az első dolog az, hogy kivesszük innen ezeket a képeket, ugye rákattintunk a kis X-re, csak így egyszerűen, és akkor kiveszi ezeket. Mondjuk én ezt használnám szerintem, ha egy nagyot használnék, látjátok? Szerintem ez így jól mutatna, viszont most ugye, ahogy már említettem, mind a 4-et szeretném felhasználni, és akkor ezért hát belehúzom a kis képeimet, és akkor egy 4-es kollást fogok elkészíteni. Mondjuk legyen úgy, hogy emellé berakom ezt, és akkor ide csak simán be kell húzni, megkérdezi, hogy hova rakja, látjátok, és akkor oda be fogja rakni. Ide leraknám szerintem ezt a képet, itt is megkérdezi, hogy az egész méretre, vagy csak így a picire, és akkor csak így a picire, mert egy 4-es szeretnék, és akkor a kimaradó kép pedig ez volna, amit pedig ide fogok berakni. Jó, ez így szerintem nekem tetszik. Amit még mindig meg szoktam csinálni, az, hogy a keretet lejjebb veszem, mert ez így nekem túl sok, és ezt itt tudjuk megcsinálni a spacinggel. 9-es, szerintem az jó, a színt pedig itt tudjuk kiválasztani, ugye? És hát legyen egy ilyen nagyon világos pasztel, rózsaszín, nem látom a képernyőt a kamerától, mindegy. Amit még ilyenkor lehet csinálni, az, hogyha a méretben nem tetszenek a képek, vagy nem tetszik az elhelyezés, akkor ugye rákattintva kijön egy kis, látjátok azt a kis cerúzaszerűséget, és akkor a méreten lehet változtatni. Hát mondjuk nekem így jobban tetszik, hogyha így kitölti a kép szerintem így az egészet, és akkor be tudjuk húzni mondjuk középre is, és akkor így nagyjából szerintem így összhangban van, vagy összhangban lesz a többivel. Erre húznék még egy kis exposure-t, mert szerintem túl sötét, azt pedig itt tudjuk megcsinálni.
Kiugrasztottam közben a színt, de most visszaraktam a kis rózsaszínt. Rendben van. Szerintem ez így jónak tűnik, ezt én most így le fogom menteni, hogy biztosan meglegyen, és aztán még mutatok nektek pár dolgot, amit esetleg tudni kell erről a programról, vagy hogy mik még az opciók. Jó, ez le is van mentve. Amit esetleg még ilyenkor lehet ugye csinálni, az az, hogy teszünk rá valamilyen szöveget, és akkor azt úgy kell, hogy export to editor, tehát azt ott meg kell nyomni. Megkérdezi, hogy biztos szeretnénk-e? Igen. És akkor itt tudunk rátenni szöveget, ugye itt ki lehet választani, hogy milyen típusú szöveget szeretnénk. Tudunk mindenféle szerkesztést is elvégezni, itt vannak különféle ilyen keretek, amik közül lehet választani, akkor itt van mindenféle nagyon-nagyon kis vagi, ilyen tematikus cucc, amit még rá lehet csak simán bigyeszteni, nézzétek, ez milyen vagi, ugye ezeket csak úgy simán rá lehet rakni, nekünk erre most nincsen szükségünk, de ez így opció, és ez a Royalban van benne, tehát szerintem érdemes előfizetni. Amit még esetleg én most csinálnék, az, hol is van? Szerintem igen, itt lesz az, hogy... vagy mégsem. Ezt a kis funkciót szeretném még megmutatni, és mondjuk ezt a típusát. Ha nem akarjuk ennyire intenzíven, akkor a fade segítségével ezen lehet segíteni. Mondjuk, hát... egy ilyesmi szerintem, egy ilyesmi intenzitás jó lehet, és akkor a saturation-on is tudunk segíteni, hogy mennyire legyen színes, mennyire ne legyen színes. Hát, valahol egy ilyen szerintem még elképzelhető. Ezt is le fogom menteni, és akkor a kettő közül majd választok, hogy melyik legyen az igazi. Viszont nagyjából ennyi az, amit ugye itt el szerettem volna mondani. Tényleg bele kell így lépni, hogy aztán láthassátok, hogy pontosan miről van szó, és kitapasztalhassátok, de a lényeges dolgokat szerintem én most így elmondtam, és akkor ezt is lementjük. Így van, megkérdezi, hogy hova. Jó, és akkor ez is le van mentve, szóval megvan már a 2 thumbnail opciónk. Szóval ennyi lett volna már, nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha igen, akkor tudjátok, egy like és egy feliratkozás. Egyébként úgy tudom, hogy a feliratkozás gombocska mellett van most egy kis csengőcske, elég régi egyébként már ez a feature, de nem mondtam eddig, mert mindig elfelejtettem. Szóval, hogyha szeretnétek, hogy értesítve legyetek mindig arról, hogyha feltöltök egy új videót, akkor azt a csengőcskét is meg kell nyomni, és akkor nem maradtok le semmiről. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Még egy fontos információ, a vlogkamerám, amivel most is veszem ezt a videót, ez egy Sony 5100, Alpha 5100, Sony Alpha 5100, egyébként ennek is a linkje lent lesz az infoboxban, hogyha érdekel benneteket. Szóval ennyi lett volna mára, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!